Szeretettel köszöntelek. Megkérlek, hogy helyezkedj el kényelmesen, csukd be a szemeidet, és kezdj el tudatosan önmagadra, a légzésedre figyelni. Húzd fel a levegőt jó mélyről, érezd, ahogy emelkedik a mellkasod, a vállaid. Tartsd meg pár másodpercig, majd hosszan és lassan engedd ki. Érezd át légzésről légzésre, hogy elengedsz valamit, egy-egy rossz gondolatot, érzést, feszültséget, görcsöt, ragaszkodást. Érezd át, ahogy kilélegzed magadból. Engedj el most minden elvárást, megfelelést is. Önmagad és mindennel kapcsolatban. És csak érezd át a testedet. Érezd át, ahogy ellazulnak az izmaid. Ellazulnak a lábaid. Ellazul a mellkasod. Az arcod izmai is. Engedd, hogy a gondolatok jöjjenek, majd menjenek, és figyelmedet csak vidd a szívedre. Figyeld, ahogy dobban, ahogy lélegzál. Figyeld a testedet, hogy mit érzel benne. Érezd át a csakráidat, az energiáidat. Érezd át a megnyugvást, a békességet, a biztonságot. Érezd át, hogy könnyű vagy, könnyű a tested, a szíved, az elméd is. Érezd át ebben az energiában, hogy bátran, örömmel lehetsz az, aki vagy. Érezd át a fényedet, az erődet. Érezd át a szíved erejét, teremtő erejét. Érezd, ahogy nyílik a szíved, és egyre fényesebb, ragyogóbb. Érezd át a teremtő erődet, amely egyre nagyobb, erősebb. Érezd, ahogy ragyog az egész lényed, a szíved.
Érezd át, hogy mindenre képes vagy. Érezd a földet, földanyát itt alattad, aki megtart téged. És érezd feletted az eget, égapát, a teremtőt, a forrást, aki emel téged. És érezd közöttük itt magadat. Érezd, hogy itt vagy köztük, hogy össze vagy velük kapcsolódva, hogy mindegyikből vagy. Érezd át a biztonságot, a bizalmat, a hitet. Érezd, ahogy hisznek benned, ahogy támogatnak téged. Érezd a belső biztonságodat, a hitedet magadban. Érezd, ahogy ők is hisznek benned. Érezd, hogy nem vagy egyedül, hogy összhangban vagy a földdel és az éggel. Érezd ezt a testedben, a csakráidban. Érezd a szívedben, a szakrális teredben is. Érezd a gyönyörű csodafényedet, erődet. Érezd át a varázs és teremtő erődet. Érezd a varázspálcát is, ami itt van a kezedben, a szívedben, az elmédben, a gondolataidban, az ötleteidben. És érezd, hogy használod őket, hogy teremtesz velük örömmel, lelkesen, és varázsolsz egy csodálatos életet önmagadnak, önmagad javára és mindenki javára. Érezd, ahogy ragyogsz, ahogy csodákat teremtesz, ahogy fogadod őket, megéled őket, és érezd, hogy adsz belőle másoknak is. Lásd, érezd, hogy mindenki éli a saját fényét, teremtő, varázsló erejét. Érezd át a békességet, a szeretetet ebben, az örömmel való teremtést, az örömteli élet érzését. Érezd át, hogy sokan vagyunk, hogy önmagunkat éljük mindannyian, és a saját fényünk összeadódik, és valami hihetetlen nagy csodát, energiát, szeretetet rakunk össze. Amitől mi is még fényesebben ragyogunk. És ragyog ez a föld is. Ragyogunk mindannyian. Érezd, ahogy táncol a szíved, a lelked. Érezd, hogy szabad vagy. Hogy szabadon szívből teremtesz. Örömmel,
teljes bizalommal, hittel önmagadban s mindenben. Érezd át a boldogságot, az örömöt. Érezd, ahogy a tested zsibog az energiától, ahogy a szíved zsibog. Érezd át a hálát, érezd át a lelkesedést, hogy teremthetsz örömmel, szívből csodákat. Érezd, ahogy szereted önmagadat, az életet, mindent. Érezd a szeretetet, az összhangot, a harmóniát, az egyensúlyt mindennel, önmagaddal. Vigy egy mély, hosszú levegőt, húzz fel jó mélyről, lélegezd ki. Érezd, ahogy megtölti ez az energia az egész testedet, az összes sejtedet, a csakráidat, aurádat, a szívedet. Érezd, ahogy itt van a szívedben, a kezedben, a gondolataidban a teremtő erő. Érezd, ahogy nyílik az út, a te utad, ahogy fényes, és te mész csodákat teremteni. Érezd az erőt, legyél ebben az érzésben, gondolatban kicsit. Érezd át, hogy nem kell sietni, rohanni, hogy mindezt megnyugvásban, békességben teheted. Érezd a földet, az eget. Érezd a támogatásukat. Érezd a mosolyt a szívedben, a lelkedben, az összes sejtedben. Érezd az elégedettséget, a hálát. Majd ebben az energiában lassan mozgasd meg a lábaidat, a kezeidet, hogy leföldeld ezeket az energiákat. Majd amikor úgy érzed, hogy készen állsz, lassan mozgasd meg újra a végtagjaidat. Pislokkpárad, nyisd ki a szemeidet. Köszöntelek. Namaste. Áldott teremtéseket.